Tessék? Telibe. Telibe megy? Oké. Apa, kettő bemelegítőkorban. Nem. Fejben. Apa, ez is repülő rajt lesz. Egy számot. Fognak repülni. Apa, ez is repülő rajt. Most meg hátra. Igen, figyeld. Milyen szépen összeálltak? Hát, igazolj! Robi fog nyerni, igaz? Nem biztos, mert úgy láttam, hogy kicsúszott. Ott megy legutol, leghátul. Apa, az ott a körök száma? Vagy kilökték őt, vagy ő csúszott ki, nem tudom. De ott volt a pályaszélén. Ki is ment. Valami történt vele.